Önök az Ellenfényben látják, szép jó estét kívánok! Ha kirándulás, akkor általában két célpont lebeg a szemünk előtt, vagy a vízpart, vagy pedig a hegyek. Na de amíg van, aki megelégszik egy laza sétával a Gellért-hegyen, van, aki pedig erős szívdobogás közepette kapaszkodik fel a Kékesre, vannak olyanok, akiknek a 6-7-8 ezer méteres hegycsúcsok meghódítása jelenti az igazi kihívást. Na de mi éri meg -30 fokos hidegben, metsző hideg csontig hatoló szélben, folyamatos koncentrációban a végkimerülés határán egyáltalán küzdeni ezért a kihívásért? Talán az, hogy amikor felérünk a világ tetejére, akkor egy pillanatra a csend és nyugalomban elgondolkodhatunk és megállhatunk egy pillanatra. Na de egyáltalán a világ tetején csend és nyugalom vár bennünket? Nos, mai vendégem, aki már kényelmesen elfoglalta helyét az Ellenfényben, erre a kérdésre tudja a választ, ugyanis ő már járt ott. Na de lássuk, ki foglalt helyet ma este az Ellenfényben. Az Ellenfényben mai vendége 1968. március 7-én a székelyföldi Csíkszerdán látta meg a napvilágot. Az érettségét Gyergyószentmiklóson tette le. Eredeti szakmája fémforgácsoló. 1988. december 15-én telepedtek édesanyjával és bátyjával Magyarországra. Előbb nevelőtanárként dolgozott a Béke Otthonban, majd építőipari vállalkozóként ipari alpin technikával kereste a kenyerét és a hegymászásra valót. Az utóbbi években hegyi vezetéssel és síoktatással is foglalkozik. 1992-ben megkapta a magyar állampolgárságot. Bár a hegymászással 13 évesen ismerkedett meg a Békási-szoros szikláin, de csak a magyar útlevél tette lehetővé számára, hogy kinyíljon előtte a magas hegyek világa. A rendkívüli állóképessége, szívóssága, magas szintű technikai tudással párosul. Ő az egyetlen magyar hópárduc, vagyis ő mászta meg egyedül a volt Szovjetunió 5 legmagasabb csúcsát. 2002-ben első magyar állampolgárként ért fel a Monteverestre. Ettől az évtől csak a hegymászásból él. Megjelent egy róla szóló könyv és egy fotóalbum is. Felvételeiből minden évben előadások, filmek, fali naptárak születnek. 2007 nyarán a magyar hegymászás legsikeresebb expedícióját hozták létre, és így a magyar mászók által megmászott 8000-es csúcsok száma 8-ra szaporodott, míg az általa meghódítottaké 6-ra. 2002-ben a Csomolungma megmászásáért megkapta a Magyar Köztársasági Érdemrend tisztikeresztjét, a sportújságírók különdíját és az évsportolói elismerést. Kitüntetést kapott a Határon túli Magyarok Szövetségétől, és a 2006-os évben elért kiváló sportteljesítményért miniszteri elismerő oklevelet kapott. Ő úgy tartja, a hegymászás nem a dicsőségről, hanem a kihívásról szól. Az Ellenfényben mai vendége Erős Zsolt hegymászó. Szép jó estét kívánok! Jó estét! Pontosabb, hogyha úgy fogalmazok, hogy expedíciós hegymászó? Miben különbözik ez? Hát én úgy fogalmaznám ezt meg, hogy én a hegymászásnak az expedíciós ágazatában vagyok sikeresebb, de ez korán sem azt jelenti, hogy engem csak az érdekel, csak hát a többi ágazatában a hegymászásnak, akár a műfalmászás, vagy az alpesi mászások, ott nincs is lehetősége, meg ez révén nem is nagyon szeretnék ilyen világszínvonalú teljesítményeket létrehozni, mint amire képes vagyok az expedíciózásban. Az előbb említettem ezt, hogy amikor az ember felér a világ csúcsára, akkor azt képzeli, hogy ott csend és nyugalom várja. De én olvastam, hogy 1992. május 23-án egyszerre 32-en voltak. Azt nem tudom, hogy mekkora lehet a csúcs, ezt maga tudja, de ez olyan, mint a 7-es buszon a csúcsforgalomban akkor? Hát akár tud arra is hasonlítani. A 90-es évektől elkezdődött az, hogy kereskedelmi expedíciók vezetnek oda expedíciókat, és az a céljuk, hogy minél több embert fölsegítsenek a csúcsra. Ez mégsem azt jelenti, hogy fölcipelik őket, meg hogy így már könnyű feljutni, hanem megadják a maximális lehetőséget. Tehát serpák dolgoznak, hegyi vezetők dolgoznak azért, hogy fölturbózott, azért kicsit jobban képzett mászókat is fölvihessenek ide a hegycsúcsra. Amikor ön is feljutott, akkor ugye az utolsó, tehát a csúcs támadási táborban, akkor 50-en indultak el. Végül is, hát ez van ugye több nemzetiségből, mert ugye ketten voltak magyarok. Hányan jutottak aznap föl? Hát az elindulók számát ilyen pontosan nem lehet tudni. Alaptábor szintjén több száz mászó van, és hát mindenkinek az az ambíciója, hogy egy ideális időjárású napot tudjon kihasználni. Ezért van az, hogy egy-egy ilyen napon rengetegen támadják a csúcsot, és végül is a fölérkezők számát lehet biztosra tudni, a visszafordulókét nem annyira. Tehát az 30 volt akkor, amikor nekem sikerült a csúcsot elérnem. Végül is én délelőtt 10 órakor elértem a csúcsot, az első 10-ben voltam ezzel, és kerek 1 órán át voltam fönt, és amikor lefele jöttem, még mindig sokan tartottak fölfele.
Azért az milyen érzés úgy jönni lefele, hogy látja, hogy más még csak fölfele megy? Hát ezúttal ez megnyugtató volt. Tehát ugye itt a taktika mindig arról szól, hogy az ember a megnyugtató kockázati tényezőkön belül érjen el egy ilyen nehezen elérhető hegycsúcsot, és hát azt, hogy én dél 10-kor ott voltam, bőven volt időm, ezért volt az, hogy 1 órán át fönt voltam, és az 1 óra alatt ott az oxigénpalackot sem használtam, tehát egész jó állapotban voltam, és hát utána nyugodtan lehetett visszatérni. Viszont volt, amikor, ugye nem ez volt az első, sőt, ezen az expedíción is ez volt a második csúcstámadás, de már előtte 2-szer próbálkozott, tehát lehet azt mondani, hogy 3-szor nem sikerült. Azt hogy éli meg egy hegymászó, hogy 100 méter, nem tudom képzelni, hogy mennyi lehet mondjuk az a legkisebb távolsága, onnan valaha valaki visszafordult. De hát szerintem az borzasztó lehet, amikor az ember ott látja, és érzi, hogy most muszáj, mert ez már hülyeség innen tovább menni. Hát érdekes, hogy a szintkülönbségben akár 50 méter, tehát a Hillary lépcső vidéke is lehet az, hogy onnan visszaforduljanak emberek, és ugye ez távolságban nagyon kicsinek tűnik, hogy nem képes annyit megtenni az ember, de azok a körülmények között időben kell gondolkodni. Tehát, hogyha valaki nagyon lassú fönt a csúcs szakaszon, akkor az időt azt ugye úgy kell számítani, hogy mikor indult el, mennyi idő alatt ért oda, és hogyha ez látszik ebből, hogy ott fönt a leglassabb, nagyon lelassul, és akkor nagyon legyengül a szervezete is, és hát mondjuk jobb, ha korábban visszafordul ilyenkor az ember, de kénytelen akár csúcs közeléből is, hiszen az élete múlik ezen. De ez kudarcként éli meg? Nem, én igazából a hegymászásban csak azt élem meg kudarcnak, hogyha bármilyen balesethez közön van. Tehát az, hogyha feladok bármilyen csúcstámadást, bármilyen helyzetet, az nem kudarc, az általában egy jó döntés a biztonság irányába. És például a kollégája, akivel másztak, Várkonyi László, és ő ugye 100 méterre a csúcstól visszafordult. Azt tudom, hogy azt tervezték, hogy oxigénpalack nélkül jutnak föl, végig ugye használt, mert nagyon keveset, és hát közel nem, azt olvastam, hogy ugye még az amerikai csapat 4 liter per perc ugye fogyasztott az oxigént, addig ennek csak ilyen 1,5 liter. 1,5 liter, igen, tehát ez egész más. Nekünk az volt mindig is az ambíciónk, hogy oxigén nélkül érjük el ezt a csúcsot. 78 óta, mióta először ezt sikerült kivitelezni, azóta ez a teljesítmény az expedíciós hegymászásban, és hát mi azért ebben a stílusban a világszínvonalat képviselünk Magyarország nevében, és hát így persze a saját ambíciónk és teljesítményünket is ehhez mérjük. Tehát mindig is ez irányba voltunk motiváltak, hogy oxigén nélkül jussunk föl, és egy kényszerhelyzet szülte ezt, hogy végül egy minimálisat használni kellett. De Várkonyi László nem léphette volna meg, hogy ő is előveszi a palackot, vagy pedig ő azon a határon volt, hogy már az se segített volna? Hát ott mindketten olyan állapotban voltunk, hogy kellett, hogy oxigénpalack legyen nálunk, és így nála is volt oxigénpalack, úgyhogy neki sem volt olyan egyértelmű ez a helyzet akkor. És ez mit jelent, hogy most feljutott, akkor ez egy természetes, hogy ott van még egyszer, hogy oda fel kell menni, és egyszer meg kell csinálni oxigénpalack nélkül is? Vagy egyszer megvolt ez a hegycsúcs és pipa? Hát nem, én valójában Tibetből vagyok motivált a Monteverest irányába, tehát én többször is próbálkoztam abból az irányból, és van olyan útvonal, amit kinéztem, de még nem próbálkoztam vele, tehát egy nehezebb útvonal, ami arra alkalmas, hogy egy jól akklimatizációval, sportos stílusban gyorsan följutni a csúcsra, és hát ez egy olyan terv, amit évek alatt így gördítünk magunk előtt, mert azért nagyon fontos a többi hegycsúcs is, tehát én korán sem olyan mászó vagyok és voltam, akinek egy csúcs túlságosan is fontossá tud válni, de viszont egy ilyen feladat az eléggé, tehát ezt így gördítettük magunk előtt, és lehet, hogy jövőre beérik ez, tehát hogy oxigén nélkül sportosabb úton Everestre. Azért ez az oxigén nélkül lazán, sportosan, gyorsan, az mondjuk, hogyha sikerül, akkor az hány napot takar ez a gyorsan? Itt nagyon fontos az, hogy előtte akklimatizálódunk, tehát feljutunk már 8000 méterre, de másik hegyen, azt kipihenjük, és akkor így egy nagyon megerősödött szervezettel menjünk oda, amelyik alkalmas arra, hogy oda utazunk a hegy alá, és egy 3 nap alatt feljutunk a csúcsra, a 4. alatt akár le is jövünk teljesen. Tehát egy 4-5 nap maximum egy ilyen roham, és hát itt elég keménynek kell lenni, és ugye eléggé le is merül az ember, tehát nagyon fontos, hogy gyorsan tudjon visszatérni. Egy pillanatra szeretném, hogyha megállnánk és meghallgatnánk másokat, hogy mi a véleményük önről. Tavaly
ismertem meg Erős Zsoltot, méghozzá egy hegymászás alkalmával, a Grossglocknert másztuk együtt a Stüdögráton keresztül. Én voltam a párja, és nagyon meg volt velem elégedve, és én is velem. És ezután kerültünk mi komolyabb barátságba, illetve kapcsolatba. Közel 10 éve találkoztunk egy szlovák síparadicsomba, egy közös barátunk által szervezett síúton, és hát onnan aztán fokozatosan mélyült ez a barátság köztünk. Én úgy gondolom, hogy egész jó kis csapat jött össze az erdélyi mászókból. Sokat szoktunk találkozni, sokat mászunk együtt. Igazából Zsolt létrehozott 2 tábort, egy nyári tábort és egy téli tábort, és ott általában összejönnek az erdély, illetve már nem csak az erdélyi mászók. Nagyon sok barátommal együtt úgy gondoljuk, hogy amit ő a gyerekek felé átad, az a maximális ezen a területen. Nem mondanám, hogy fanatikus, nem abban a szempontból fanatikus, ahogy én elképzeltem egy ilyen típusú hegymászónál. Én úgy gondoltam, hogy egy olyan hegymászó, aki olyan teljesítményre képes, mint ő, tehát több 8000-es, most ugye 6 darab 8000-es áll mögötte, akkor egy nagyon mogorva, nagyon fanatikus, nagyon a célra összpontosító ember, és ő nem, tehát ő az élvezetért mászik, tényleg az élvezetért. Azt viszont nagyon szereti, és nagyon tetszik neki. Embereket nem válogat, aki kedvet érez a sziklamászáshoz, hegymászáshoz, részt vehet ebben a csapatban. A mászás, amikor jégcsákány vehet a kezébe, amikor hágóvassal kell taposnia a jeges kuloárt, sziklát kell mászni közben, tehát a kaland, neki az első a kaland nagybetűvel, csupa nagybetűvel a mászás során. A hegymászók szerintem általában valahol lelkük legmélyén magányosak, de ha csapatjátékról van szó, ha nevezhetjük ezt egy csapatjátéknak, egy himalájai mászást, akkor mindenképpen csapatjátékos is. Magának a hegymászásnak van egy nevelő, tanító jellege. Ha valaki elkezd mászni, az megváltozik tőle a személyisége. A régi rendszerben nevelkedett, ugye ő is Erdélybe, és ezáltal nagyon sok mindenre megtanított az élet. A bátor az, aki nagyon jól tudja a veszélyeket, számol a veszéllyel, a határon mozog, de nem lépi át a határt. A merész az, aki nem tudja, nem számol a veszéllyel. Egyszerűen megy bele a vakvilágba, és csinálja, és akkor az ember könnyen átlépheti azt a határt, amitől ebbe bele lehet halni. És Zsolt bátor nagyon jól tudja, hogy hol a határ, és nem lépi át. Ő nem az az ember, aki mozgalomra törekszik, ő egyszerűen szereti a hegyeket, és aki egyszer ebbe belekóstol, és mélyen belekóstol, valószínű, hogy megragad a hegyeknél. A szint az teljesen mindegy, hogy milyen szinten űzi az ember ezt a sportot, maguk a hegyek vonzzák az embereket. Nem is a győzés az első, ami benne van, hanem sokkal inkább tényleg az, hogy eljutni az addig a teljesítő képességének a határáig, és minél szebb utakat, tehát ő nem szereti a normál utakat. A nagy példaképlet. Szóval miképp változtatja meg a hegymászás az ember személyiségét? Hát azt hiszem, hogy az ember valamikor tínédzser korszakában elkezdi keresni az életértelmét, és ebben azt is, hogy ő egy milyen életútat kezd elképzelni magának, és ebben azért tud segíteni a hegymászás is. Tehát egy sokkal tudatosabb emberé tud válni az, akinek sokkal konkrétabb életcéljai vannak. A hegymászás az általában a legtöbb embernek hobbi, de kitágítja a világot, tehát látni kell Afrikától, Ázsián át Dél-Amerikáig, és látni kell az ottani természeti környezetet, az ottani életkultúrákat. Én úgy gondolom, hogy ilyen szempontból mindenképp egy olyan emberré alakítja a hegymászókat, akik sokkal jobban megértik a világunkat. És miért gondolja azt, hogy egy hegymászó, egy jó hegymászó az marcos? Oké, a marcon a külső, hiszen ott fönn azt a legkevesebb idő arra, hogy az ember meg lehetőség, ugye, hogy mondjuk mosakodjon, vagy egyáltalán borotválkozzon, vagy ez a legkevesebb, azt hiszem, hogy a legkisebb gondja. De tényleg ez általában az emberekben benne van, tehát nem gondolja senki, hogy egy ilyen vidám. És nem tudom, hogy mondjuk egyáltalán ott a mászás közben a táborokban mennyire vidám a hangulat.
Hát az a jó, hogyha vidám. Tehát egy expedíció elég rossz tud akkor lenni, hogyha marakodás van és rossz hangulat van ott, és ugye 2 hónapos összezártsággal ez az egy nagy katasztrófát jelent, és azt jelenti, hogy eléggé nem szeretjük azt, amit tulajdonképpen annyira szeretünk. Tehát azért fontos, hogy jó hangulat legyen ott, és hát maga a hegymászó az én úgy gondolom, hogy sokszor rendkívül kemény dolgokkal kerül szembe, és hihetetlen nagy lelki nyugalom, meg egy nagyon keménységgel önmagával szemben is, amivel megoldja ezeket a dolgokat, de hát ennek ellenére az nem egy túl jó stílus, hogyha valaki elmegy ilyen morc tengeri medve irányba, vagy hegyi medve, ugye? Tehát ezek szerint csapatjátékos egy hegymászó, de viszont egy csomószor magányos, hiszen hogyha mondjuk nézzük újra a Monteverestet, de hát ezt gondolom más hegycsúcson, és ugye elindulnak egy csomóan, aztán ugye kinek az erőléte szerint ugye szétszakadnak, és egy csomószor van, hogy az ember bármennyire is mondjuk mennek blibasorba, de hát egyedül megy a saját gondolataival, akkor ilyenkor mire gondol? Tehát van, hogy így, nem tudom, mondjuk én amikor kerékpározom, akkor énekelek, így nem tudom. De van valami ilyesmi, amiben úgy le tudja kötni a figyelmét? Hát igen, ez hasonlóan a hosszú távú futáshoz vagy kerékpározáshoz. Az embernek van egy bizonyos monotonitás ebben a mozgásban, és ekkor mindenfele irányulhatnak a gondolatai, tehát elszállhatnak arról a vidékről. A legrosszabb, hogyha beakad egy rossz lemez, ilyenkor valami rossz nóta, ez a legrosszabb ebben az egész helyzetben. De hát természetesen így lehet hazajönni vele, lehet mindenféléket tervezni. Valahogy ott kint a hegyen az ember sokkal kreatívabban, meg sokkal inkább úgy gondolja el az itthoni problémáit, hogy hát hazajön és ezeket megoldja, ez nem olyan nagy probléma már, mint ahogy itthon szembesül ezekkel, és így el tudja ezeket tervezni. De a monotonitása mellett a hegymászásnak az is benne van, hogy az a hosszú hólejt, amin így gyalogolunk, az egyszer csak megmozdul, és ebbe a pillanatban 10 másodpercek számítanak, hogy indul a lavina, hogyan reagáljuk rá, észrevettük-e addig és figyeltünk-e arra, hogy mit kezdjünk azzal a helyzettel. Tehát itt azért a monotonitást nagyon gyorsan meg tudja törni egy esemény. Egy lavinánál ugye észen kell lenni, de nem lehet, hiszen tudom, hogy volt nem is egyszer, hogy sikerült így megmenekülnie, meg induló lavinából kiugrania. Lehet ezt egyáltalán tanulni mondjuk a lavinába való úszás, de hát ezt gondolom, ez csak ilyen kis laza lavinákban lehet, mert ott, ahol már ilyen szikla, meg ilyen nagyon komolyak, mert ott gondolom ennek esélye nincsen, hogy az ember ezt használja, de ezt hol lehet gyakorolni? Hát vannak tanfolyamok, én is 2 tábort létrehoztam, egy nyári és egy téli hegymászó tábort, de gyakorlatilag ugye ezek kicsit elméleti, különösen a lavina elméleti, mert hogyha nagyon szorosabban kezdjük tanulmányozni, akkor áldozatokkal járhatnak könnyen ez a dolog, de az nem árt, hogy legalább a konkrét tapasztalatok, amik vannak, azokat átadni. Tehát ilyen tapasztalatom nekem is van, amit addig senki nem tudott nekem átadni, tehát én zuhantam, és zuhanás közben kellett megoldanom a helyzetet, amikor ilyen hó is zuhant velem együtt, ilyen lavinaszerűség, a lavina, amikor rám szakadt, és ott hirtelen improvizálva megoldani több ilyen helyzetet is. Ilyeneket azért nem annyira tanul az ember, inkább azt tanulja, hogy ezeket eleve ki kell kerülni, és hát nem szabad ilyen helyzetekbe belecsúszni. Ugye azt mondják, hogy ez a jó hegymászó az öreg hegymászó, vagy nem pontosan idéztem, nem így van, hogy van ez a mondás. Hát az a jó hegymászó, aki megöregedik. Igen. Azt tudja, hogy hány éves a legöregebb hegymászó? Hát ez elég érdekes kérdés. Én úgy gondolom, hogy sok mászó van, aki 70 évesen is teljesít, de hogyha így rekordokról van szó, akkor ugye a Monteverest az, ahol ez a kedvenc játszóterület a rekord hajkurászóknak, és hát ott is jóval 70 fölött van már ez a kor. Az a legfontosabb, hogy az ember ezek szerint pontosan ismerje a saját korlátait, és azokat legfeljebb nagyon-nagyon óvatosan feszegesse. De mondjuk, amikor egy ilyen csapatot összeállítanak, akkor hát ez pszichológusnak is kell lenni, hogy ki tudják szűrni azonnal, hogy ki az, aki vagány. Hát azért mire eljut az ember a nagyobb, komolyabb expedíciókig, addig elég sok teljesítmény van mögötte. És ugye én úgy gondolom, hogyha egy embernek jelentős alpesi teljesítményei vannak, tehát jelentős mászásai vannak, már ott olyan dolgokat kell elviselni, amik őt alkalmassá teszik az expedíciózáshoz. Tehát hetekig kint kell lenni hegyen, több napot, vagy esetleg akár évekre visszamenő tervezés van egy útvonal mögött,
és így együtt is kell működnie, tudnia kell együttműködni olyan emberekkel, akikkel közös ez a dolog. Általában azért a hegymászókról lehet tudni ezt az előéletet, és ritka az, hogy ebbe az előéletben vannak ilyen negatív felkiáltó jelek, hogy ő vele mégsem szabad kimenni. Ki volt a tanítómester? Azt tudom, hogy Erdélybe kezdte, és már 13 évesen, de már 16 évesen a fogarasokat, azt végigmászta. Igen, hát akkoriban ott élénk hegymászó élet volt, és hát nekem ugye a gyerekkori tanítómesterek a legfontosabbak mindig. Tehát utána nagyon jelentős mászókkal voltam partner, de az már sokkal inkább partnerség volt, mint tanulás, tanítás. Tehát én gyerekként egy orvossal, egy Gyilkostónál kint lévő orvossal, Becási Györggyel kezdtem el hegyet mászni. Gyergyói klub oszlopos tagja, az Kőműves Johán volt akkoriban, tehát vele is, és a vezetője a klubnak Hargitai Szabolcs. Tehát ők számítottak nekem leginkább az elindulásnál. Első részünknek a végére értünk, de itt még van egy villámkérdések válaszrész, és ez következik most. A legnagyobb hibája? A legnagyobb hibám... egy érdekes kérdés, nem is készültem egy villámválaszra ez ügyben. Nem tudom, olyan nagy hibám talán nincsen. Ilyen kisebb hibáim vannak, amik néha össze tudnak adódni, és tudnak nagyjá válni. Legnagyobb erőssége? Talán a nyugalmam és az önuralmam. Legnagyobb fájdalom? Volt, amikor műteni kellett az ujjamat viszonylag érzéstelenítés nélkül. Legtöbb idő távol az otthontól? 100 nap. Egy olyan expedíciónk volt, ami 100 napos volt, és hát az már tényleg soknak tűnt, még a kedvenc hegyeink között is. Legnagyobb kudarc? Egy nagyon-nagyon jó mászó halt meg mellettem, úgy, hogy partnerek voltunk, aki tényleg nagyon jó partner volt, nagyon jó mászó, és mellettem halt meg, ez az én legnagyobb kudarcom. Amikor gyerekként megkérdezték, mit válaszolt, mi leszel, ha nagy leszel? Hát persze felfedezés, akár őr, akár a tenger mélye, tehát ezek vonzottak nagyon. Mikor sírt utoljára? Hát konkrétat nem annyira tudom, de akár egy filmen is meg tudom tenni. Mit néz meg egy nőn először? Hát számít talán az arca is, ahogy ránéz egy másik emberre. És egy férfin? Férfin mit nézek meg? Hát szinte ugyanezt. Tud veszíteni? Igen, abszolút. És nyerni? Kicsit nehezebben, mint veszíteni. Mi ad erőt? Olyan dolgokat próbálok mindig tenni, amelyekben megtalálom a motivációt, és ahol tudom, hogy az én motivációm az csak fokozódni tud azon a területen. A következő szavakról mi jut eszébe? Árulás? Hát barátok közt fordul elő szerintem, és hát ott a legrosszabb. Barátság? Kellenek, és hát a teljes élet része kell legyen. Rossz indulat? Hát túlságosan általános manapság. Politika? Egy olyan tudomány, ami csak részben szól magáról, kicsit olyan, mintha a pályát céltévesztett volna, hiszen nem is az embertömegeket képviseli. Hegymászás? Egy út a teljességhez. Hit? Emberi dolog, mindenkinek szüksége van rá. Megosztottság? Szintén emberi, és úgy tűnik, hogy a magyarságra eléggé jellemző. Szépség? A természethez tudom legjobban kapcsolni a szépséget. Én nekem a szépség az lehet egy természeti táj, és hogyha egy nőben látok szépséget, azt is a természet javára írom. Pénz? Pénz a mai világ központja. Csend? Egy olyan dolog, amit elég nehéz elérni, de szükség van rá. Magyarország? A magyarságnak egy kis szigete.
Nagyon szépen köszönöm. Önök az Ellenfényben első részét látták, maradjanak velünk a reklám után is. Önök az Ellenfényben második részét látják, melyben továbbra is Erős Zsolt hegymászó foglal helyet. Második részben ugye van két témánk, az egyik az önmegvalósítás, és másik pedig a határon túli magyarság, tehát a nemzetiségnek, a nemzetnek a helyzete. De nézzük meg az elsővel kapcsolatos véleményeket. Nem az önmegvalósítása fontos. Társadalomban élünk, és az embertársainkra tekintettel kell lenni. Magunkat nem megvalósítani kell, hanem megfelelően kell élni. Azt jelenti, hogy azt csinálom, amit akarok. Az életcélomat el kell érnem. Tanulás, egyetem, tánc. Így mindenki meg tudja csinálni, saját magának, vagyban kell eldönteni ezt az egészet, hát és utána csak tenni érte. Tehát így mindenki így magának így a sikerének a kovácsa. Hát igen, a saját sikerének a kovácsa mindenki, de hát ez jó volt, mint ez a fiatal lány mondta, hogy azt csinálok, amit akarok. Mert azért gondolom, hogy azért messze nem azt jelenti, mert hát ugye a hölgy pedig azt mondta, hogy számára pedig nem az a fontos az önmegvalósítás. Igen, hát nehéz azért ezt így megfogalmazni, és kicsit ellentmondott ő is önmagának, mert végül is aki abból látja az önmegvalósítást, hogy a közért dolgozzon és a társadalomért, akkor ő abban valósítja meg önmagát. Hát így én mostanában azért is gondolkodtam így ezen a témán, mert gyakran kérdezik a hegymászás értelmét, és ezt ugye általában vitatják, nem úgy, mint az összes többi bármilyen sportnak az értelmét. Ritka az, hogy megkérdezzenek egy sportnak, hogy hát miért csinálják ezt. Hegymászásnál azért viszont megkérdezik, talán azért, mert ugye itt nagyobbak a kockázatok. Az ember többet kockáztat, és valahogy rejti azt, hogy miért éri ez meg nekünk. És hát végül is a válasz az erre a dologra, hogy az önmegvalósítás azok azért olyan emberi tényezők, olyan dolgok, amiért nagyon sokat megtesz az ember, és van ennek egy ilyen elméleti alapja, egy ilyen Maslowi piramis, hogy ugye az élőlények, ez nem csak az emberre vonatkozik, azoknak az alapvető igénye ugye az lét, tehát hogy élelem legyen, legyenek létfenntételei, lehessen szaporodni, tehát ezek a lét alapjai, ezek az alapjai a Maslowi piramisnak és az élő világnak általában. Persze minél magasabb életforma, annál inkább árnyaltabb ez a dolog. Sőt, aztán ez megfordul, és aztán ugye a jogik eljutnak a fordított csúcsra. Igen, és az önmegvalósítás is szembe tud fordulni ezzel a dologgal, hiszen a létünket kockáztatjuk, nem csak a hegymászással, tehát akármilyen szent eszméért, hogyha az ember fanatikussá, úgynevezett fanatikussá válik, az gyakorlatilag az önmegvalósítása útján egy valamilyen eszméért, akkor teljesen megfordul ez a Maslowi piramis, és a létfenntartás lesz az utolsó helyzet. Igen, és ez eléggé emberi dolog ez, és egy emberi igény, tehát nem lehet erre nem azt lehet mondani, hogy ez egy nem normális dolog, ez egy nagyon is normális emberi dolog, ezt föl kell ismerni, és leginkább terelni kell helyes irányokba ezeket a törekvéseket. Tehát olyan útjait kell az önmegvalósításnak föltárni, megismertetni az emberekkel, amelyek pozitívak. Hát mondjuk a vadászat a másik az, amit támadnak, hogy annak mi az értelme, hiszen szerintem sokkal jobban támadhatják azt, mint mondjuk a hegymászást. De a hegymászásnál szerintem azért merül fel talán jobban az utóbbi időben, mert rengeteget változott maga a sport. Tehát amíg régen mondjuk ugye volt egy ilyen 100 fős expedíció, aki elindult fel a csúcsot megtámadni, addig most mondjuk egy ilyen 10 fős. És hát sokkal nagyobbak a kockázatok, ahogy beszéltünk, sokkal gyorsabban, sokkal kevesebben. És hát értem szerint nő a kockázat, és ezzel kapcsolatban merül fel joggal, hogy jó, hogy feljussak oda, de miért jó az, és hát ez aztán végképp önnek szól, hogy maga mindig azokat az utakat keresi, ahol aztán senki nem járt. Hát nem. Nem jó más nyomvonalába lépni? De, tehát azért a hegymászásnak nagyon szép történelme van, szép irodalma, szép filmek születnek etéren, és leginkább ezek motiválnak engem is, meg bárkit, aki elindul ezen az úton, az most már egy nagyon bőséges anyagot láthat, hogy mik az elődök, és azoknak a nyomába kell lépni. Nem lehet őket
kikerülni, tehát nem lehet egészen más irányba elindulni. Nagyon szépek az eddigi dolgai a hegymászásnak, és hát ugye a klasszikus hegyek, a hegyfalak, az útak, a mászóutak, ezeket nagyon is vágyik megmászni az ember, hiszen találkozott vele olvasmányaiba, képeken, és ez ébresztette föl benne az érdeklődést. Viszont a másik nagy szerelem, azt tudom, hogy a fotózás, a filmezés, azzal is vannak távlati célja? Mert azt mondom, hogy naptárak és előadások és kiállítás és könyv, de azzal is vannak olyan távlati célok, ahol előbbre szeretne érni vele? Hát abszolút, és ez is egy önmegvalósítás. Tehát, hogyha valaki a művészetek irányába elmegy, akár zene, akár fotózás, ami azért szintén egy jelentős művészeti ág, az sem függ annyira össze ugye a Maslowi piramis aljával, tehát egy nagyon is önmegvalósító dolgok ezek. Én egyszerűen ki szeretném fejezni magamat, bemutatni valamit, olyat, amit nekem is mond valamit, és másnak is tudok mondani vele valamit, és keresni vele további útvonalakat, amelyek előre visznek. Tehát a fotózás is úgy gondolom, hogy mindig is olyan kell legyen, amiben föl kell tudni fedezni újakat. Akár amit én meglátok a saját kompozícióimban, akár úgy, hogy másra figyelek. De amikor az ember így mászik föl egyedül, és már tényleg már a szeme így lóg kocsányon, ott a síszemüveg alatt, meg amikor ugye a Gletscher szemüveg se elég, akkor van arra ideje, hogy figyelje a tájat, és úgy megálljon, hogy na ezt most lefényképezem. Vagy csak akkor, amikor van egy olyan pont, hogy most be kell várni a többieket, hogy nem tudom. Hát én a hegymászással kezdtem érdeklődni a képi alkotás irányába is, tehát olyan környezetekbe jutottam el, ahol ez adódott, ez az ambíció is. Mi is volt a fő kérdés? Hogy egyáltalán, amikor másznak, akkor van idő arra egyáltalán, hogy idő? Sokszor látok képben. Tehát akár autóba vezetve kinézek egy tájra, és képben látok, hogy ez egy jó kép lenne. És persze hegyen még inkább tudok így képben látni, és emberekbe, vagy egy ázsiai város forgatagába, de ezt nem mindig tudom lefotózni. Tehát én is az a fotós vagyok, aki eléggé rá kell készüljön egy felvételre, és ugyanakkor nagyon motivált vagyok az irányba, hogy gyorsan elő tudjak venni egy kis fotógépet, és egy akcióképet készíteni. Tehát ez a mániám, hogy lenekések egy ilyen általam meglátott képről, és gyakran elszalasztom. Tehát eleve képben látok, de nem is foglalkozok azzal, hogy ezt tényleg is fotózhatnám. Mennyire fontos az emlék és az átélt élménynek a megörökítés, és vissza szokta nézni ezeket, fényképeket? Kezdetben úgy gondoltam, hogy a hegymászás az egy óriási kaland, ami meghatározza az ember emlékeit. Tehát így visszafele gondolva az időben hozzá tudom kötni az éveket, és a jelentősebb események azok mindig ugye valamilyen szép nagy hegyi kalandhoz kötődnek. De utána úgy kezdem érezni, hogy az ember az nagyon is feledékeny, nagyon is illékonyak az emlékei, vagy torzulnak. És ebben nagy segítség, akár film, akár fotó, és hát különösen, hogyha még olyan ambíció is kötődik ehhez, hogy ezt szebben, művészítben bemutatni. Hogyha nem a fotót nézzük, hanem a mászást, ugye maga Magyarországon az egyetlen hópárduc, ami azt jelenti, hogy volt Szovjetunió 5 legmagasabb csúcsát megmászta. Ugye magyar állampolgárként az első volt a Mount Everesten, volt egy másik magyar származású, aki egy cseh expedícióval ugye felért, bár ő, hogyha jól tudom, maga magasabbra jutott, mert akkor még csak 48 centi volt ugye a hegy, és amikor ő fölment, akkor 50, ugye évente, jól tudom, 2 centit nő. Hát van valamilyen átlagolás, hogy évente 2 centit nő a térség, nem csak maga a Csomorugma hegy-csúcsa. Tehát aki sokat vár, annak jóval magasabbra kell majd fölmászni. Hát emberi léptékekben azért ez nem annyira jelentős. De hát mondjuk, hogyha valaki most azért szerintem akkor, amikor már tényleg ugye itt az előbb beszéltünk, hogy itt a nagyon kis távolság is milyen sok tud lenni, akkor azért az egy pár évtized múlva azt hiszem, akkor már az már egy komoly lépés lesz. Hát azért a Mount Everest csúcsát ugye 8848-ban mérték be valamikor az 1700-as évek vége fele talán, tehát nagyon rég, és nagyon pontosan be tudták mérni. Persze gondolom, hogy azóta akkor még korrigáltak, tehát nem az első volt ez a jó mérés, de tényleg nagyon pontos volt. És ugye azért azóta már 100 évek teltek el, és 2 métert kellett most korrigálni, és azért egy csúcsmázás szempontjából 2 méter szintkülönbség ilyen terepen azért mégsem jelentős.
Az, aki már felmászott a Mount Everestre, és ugye beszéltünk, hogy ezért persze jó lenne palack nélkül, azért van még 8000-es csúcson, ugye 14 darab van, hogyha jól tudom. Hogyha mondjuk begyűjtötte a 14-et, meg bár hópárdot is, akkor mit lehet még elérni? Tehát akkor jönnek tényleg azok, hogy új útvonalon másképp. Én azért most is igyekszem úgy kinézni a céljaimat, hogy persze vannak olyan célok, hogy egy sorozatot létrehozni, hogy a 14-8000-es meg legyen, és ez a magyar hegymászásban is egy olyan cél, ami nagyon összecseng az én céljaimmal is. De azért úgy igyekszem kinézni a célokat, hogy legyen benne olyan kihívás, ami fölé mutat, tehát hegymászó szempontból szép legyen, feladat legyen, és ilyen szempontból azért nekem az Alpokban is sok célom van. Úgy menet közben, miközben kimegyek én expedíciózni, előtte, utána azért alpesi útakra kimenni, és végtelen ilyen útvonal van itt az Alpokban, és sok-sok helye van a földünknek, ahol nem voltam egyáltalán, csak úgy valamennyire talomban van, hogy még oda is el kell jutni, és néhány hely, ahova vissza szeretnék jutni, tehát például akár a Tien Shanba visszajutni egy 7000-es csúcsra, egy nehezebb útvonalra, tehát rengeteg ilyen célom van, és hát sajnos ugye a hegymászás az nem egy olyan dolog, ahol valamilyen listának a végére lehet érni, és akkor ott körülnézhetünk, hogy na most már mindent teljesítettem, és akkor most le lehet tenni a lantot. Tehát valójában, hogyha valaki motivált marad, akkor végtelen sok feladat van előtte. De is végtelen sok feladat, de hát még végtelen sok hely, és hogyha ugye nézzük, és hát tudom, hogy volt, amikor a Pamirban, amikor mászott, akkor ott is volt, hogy egyedül indult ugyanaz, de egyszer csak egy magyar párossal találkozott, és aztán együtt másztak föl valamelyik csúcsra. Tehát ugye magyar ez mindenfelé van, de hát ezzel így lépjünk is át a másik témára, és nézzük meg az azzal kapcsolatos véleményeket. A nemzetek közötti harmónia nagyon fontos. Ez a föld, pláne most, amikor azt mondjuk, hogy globalizáció van, akkor elég kicsivé zsugorodott. Mint ami a monarchiáé volt, ez a sok nyelvű, sok kultúrkincsű, de egyet akaró nemzetiség lenne a ideális szerintem. Vagy hogyha globálisan gondolkozunk, most az Európai Unióban az a fajta modell, amely az osztrákoknál van. Tehát, hogy kis nép is lehet nagy nép, ha értékes, meg a szíve a helyén van. Neked mi jut eszedbe 2004. december 5-éről? Talán a Mikulás, nem tudom. Mindjárt karácsony, nem tudom. Nincs olyan Magyarországon egy olyan család, akinek vagy a Felvidékről, az apám onnan való, vagy Erdélyből, vagy Vajdaságból. Földünk, hát mint ahogy a görög mondja, oikomené, ez az ökuméné, így szoktuk mondani, az együttélés, a lakott föld, ez azt jelenti, hogy ahol lakunk. A miénk. Erre vigyáznunk kell, összefogni kell, és lehetőség szerint békében kell élni. Hát én bevallom, nagyon elszomorodtam, amikor én ezt ugye előbb láttam, hogy a december 5-éről a Mikulás ügy csak valakinek eszébe, meg a karácsony, és kevésbé az, hogy mit szalasztottunk el. Hát én nem is tudom, hogy ez kinek rosszabb, mert elég rossz ugye a magyarországiaknak is, akik mindegy, hogy szavaztak annak idején, azért egy nagyon negatív érzések keletkeztek mindenkiben ennek kapcsán. Az erdélyiek szempontjából, vagy hogyha ugye még tágabban értelmezzük a táron túliak szempontjából, azért ez nem feltétlen annyira rossz, mint a magyarországiak szempontjából, mert én úgy gondolom, hogyha annak idején, hogyha nem lett volna erről szavazás, hanem automatikusan, mint ahogy kellett volna legyen, akkor az őket segítette volna. Így meg, hogy így alakult, így meg erősíti őket. Nagyon el voltak keseredve akkor? Igen, de nem az eredmény miatt, hanem a mentalitás miatt. Tehát egy magyarországi magyar mentalitás volt az elkeserítő. Az ön szerint miért van, hogy ennyire érdektelenek az emberek? Hát ez szinte... Ugye nem lehet azt mondani, hogy a tömegeket könnyű befolyásolni, vagy egy tömegre azt mondani, hogy érdektelen.
Ez a magyar politika alakult így, és ezáltal alakult így a mai magyarság mentalitása, és ez elég önpusztító már egy ideje, és ez is egy példája volt ennek. Ugye 20 éves volt, amikor az édesanyjával és a testvérével áttelepültek. Tudom, hogy rendszeresen jár vissza azóta, az eltelt évek alatt. Hogy látja, milyen irányba változott az ő sorsuk? Hát az a baj, hogy a lényegesebb dolgok azok szinte alig változtak. Tehát az, hogy folyamatosan a kulturális létünk fenyegetve van és elnyomva van, az lényegében nem tudott változni az átkos rendszerek óta. Tehát változott a szólásszabadság, meg az utazási szabadság, tehát sok dolog változott, de a lényeg nem változott. Tehát egy fenyegetettség alatt van, egy elnyomás alatt van maga az a terület is, ahonnan én származom, tehát a Székelyföld. Mi az, amit sajnált otthagyni, és mi az, amit sajnálna itt hagyni? Hát az embernek van egy ragaszkodása a saját kultúrájához, és egy elég súlyos döntés azt feladni. Tehát én nekem azért az egy feladása volt a szülőföldemnek, hogy azt el kell hagynom, de ez egy általános ambíció volt azokban az időkben, és egy általános reakció arra a dologra, ami még mindig van. És amit hát, hogyha az ember még Magyarországot is el kell hagyni, akkor viszont tényleg azt az utat választja, hogy egy idegen kultúra alá kell neki beilleszkednie. De nem érzi azt, hogy nem mondjuk ez, tehát ezt nem kell nézni, tehát ez nem kell, hogy nézzük a határon túli magyarságot, mert ugye itthon is látja az ember, hogy a kultúrát milyen szinten hagyjuk veszni. Pont miért bejöttünk, említettem, hogy sajnos én nem jártam, én most nemrég jártam Erdélyben, Nagyváradig jutottam előtte csak, tehát számomra most volt ez ilyen megdöbbentő élmény, az ember elmegy 500 kilométer, és egyszer csak azt tapasztalja, mert ugye itt a határ mellé rengeteg románt betelepítettek, hogy egyszer csak mindenki magyarul beszél, magyarul vannak a feliratok, magyarul ugye a hangos bemondó, ugye az állomáson bármit, és egyszerűen az ember ettől így ledöbbent. Tehát erre egyszerűen nem számít. Tehát szerintem sokkal több embernek kellene utazni arra felé is, hogy ezt lássa, és valahogy ezt átérezze, vagy pedig itthon kellene egyszerűen a médiában talán jobban kommunikálni ezeket és bemutatni. Hát ezzel abszolút egyetértek. Ugye a turisztika az, mint iparág, az fejlődő dolog, és Erdélynek nagyon is szép lehetőségei vannak ez irányba. Ez valamikor jól ment, most persze kicsit újra kell kezdeni ezeket a dolgokat, és ez elindult, tehát ez valamilyen szinten tud jó irányokat mutatni ez a dolog, de az még várat magára, hogy ez tudatosabb legyen a magyarság körében, hogy ugye a környező vidékek, és hát itt különösen Erdély vidékén, ott milyen szintű magyar kultúra van még mindig, és hogy azzal számolni kell. Különben mondjuk Székelyföldön, és tényleg nézzük azt a részt, ahol ugye rengeteg magyar, tehát többségben élnek, ott ez az együvé tartozás sokkal erősebb, mint nálunk, mert itt ez úgy, nem az együvé tartozás, ez egy helyen élés, az természetes inkább. De ott ugye ez teljesen másfajta szemszögből kell megközelíteni. Hát nem tudom, ezt jó dolog idealizálni, de azért nem mindig van úgy, ahogy ezt idealizáljuk. Én úgy látom, hogy a legjelentősebb mássága a határon túliságnak az, hogy erősebben megélik magyarságukat. Tehát ugye itt az én magyarságom nincs fenyegetve, itt természetes, itt ebből nekem nincs hátrányom. Ott, ahol egy folyamatos nyomás van erre, hogy rosszabban tudok érvényesülni az életben, hogyha az alapvető anyanyelvi kultúrámban szeretnék érvényesülni,
akkor ott sokkal inkább erősebb az a magyarság érzése. Tehát ez a legalapvetőbb különbség. Annyit gondolkodtam rajta, hogy ugye amikor ez a sikertelen választás volt, hogy ennek tulajdonképpen mi lehetett az oka. És hát bármennyire is nem kellemes ezt mondani, de az ember tudja, hogy akkor, amikor rengetegen települtek át, akkor nagyon sokszor volt és alakult ki negatív vélemény emberek nagy részéről, akik áttelepültek, pont a hozzáállásuk miatt. Ami szerintem nagyon-nagyon, tehát hatványozottan jelentkezett, és szerintem ez legalább ekkora szerepet játszott ebben. És ez viszont nagyon nehéz ledolgozni, legalábbis én ezt érzem. Hát én nem látok ebben semmilyen reális problémát, akkor sem láttam. Ugye olyan szintű szabadság már van ebben a környezetben, hogy az ember szinte oda megy, ahova akar, és hogyha valaki nagyon el akar menni, elmegy, és ha nagyon le akar valahol telepedni, akkor ott fog letelepedni. Tehát ezt így is úgy is meg tudják tenni. Én úgy gondolom, hogy az erdélyi magyarság nagy része az otthon akar maradni, és már sok külső tényező nem tudja őt ebbe befolyásolni. Ez a szavazás sem tudta volna őket ebben befolyásolni. Ez inkább egy rossz irányba ment húzavonának az egyik oldala, hogy akkor ők fenyegetik itt a magyar munkapiacot, és egyéb problémákat idéznek elő, de ennek nem volt szerintem realitása, és továbbra sincs. Viszont, hogyha most mondjuk újra lenne, és mondjuk megszavaznák, akkor örülnének még neki, vagy azt mondanák, hogy hát most már... Nem, én nekem rossz ez az egész szavazás, és szerintem a magyarság szempontjából is rossz ez az egész kérdés. Igen, tehát ennek nem kéne kérdésnek lennie. Hát igen. Azért, hogyha körülnézünk saját környezetünkben, sajnos a háborúk azt idézték elő, az első és a második világháború is, hogy nemzetállamok jöttek létre, olyan nemzetállamok, amik ellentétben a monarchiával sokkal súlyosabban elnyomták a nemzetiségeket egy olyan világban, ami próbált emberibbé válni, és technikailag hatalmasat fejlődött, és ez a folyamat máig tart, tehát erős nemzetállamok szorítják a magyarságot úgy, hogy a magyarságnak nincs hasonló gondolkozása, és a világnak sem ez az iránya, tehát nem a nemzetállamok az irányok, az EU-nak sem ez az iránya, mi mégis máig ilyen gyűrűben vergődünk. Tehát én azért nem azt gondolom, hogy vissza Erdéllyel, és akkor most mi tesszük meg a szlovákokkal azt, amit ők tesztek meg eddig a magyarokkal. Tehát nem akarok és nem tudok így gondolkodni. Én úgy gondolom, hogy az, ami kialakult, egy olyan politika, ami erős nemzetállamokat hozott ott létre, ahol több nemzet van, azt kellene irányítani emberi arcúra. Igen, te nem gondolta azt, hogyha Európai Unió lesz, és tulajdonképpen most már ugye majdnem mindenki itt a tagja, akkor a magyarságnak, és teljesen mindegy, hogy a határon túl a magyarságnak, vagy pedig a más nemzetiségeknek nálunk megváltozik a viszonya, és azokat a visszásságokat, amik történnek esetleg nálunk is, vagy történnek teljesen mindegy, Szlovákiában, vagy hol, azokat egyszer az Európai Unió ezeket az első csirájánál elvágja. Én úgy látom, hogy ehhez még gyenge az Európai Unió. Hát de nagyon. Mert hogy ugye olyan politikai játszmák vannak, hogy valaki vagy tudja jól érvényesíteni a saját, akár nemzetét képviselő politikát, mással szemben, mást elnyomva, vagy nem. És pont ez a szomorú ugye itt ebben a helyzetben, hogy a környezetünk erős nemzetállamai, azok nagyon jól tudnak politizálni ezügybe, mi meg rosszul. Hát sajnos műsorunknak a végére értünk, én nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt, és ha már így a politika volt a végszó, akkor én azt kívánom, hogy az ügyben nagyon jó politizáljon, hogy bízom benne, hogy most már ilyen sikereket ért el, azért sokkal könnyebb lesz ezeket az expedíciókat összeállítani, mert ezeknek a költsége azt tudom, hogy nem kevés, és Magyarország nem azon országok közé tartozik, ahol igazán a hegymászást és ezeket a sikereket támogatnák. Tehát én azt kívánom, hogy hegyre fel, és köszönöm szépen, hogy itt volt. Hát én köszönöm, és hát azért az átlag sportokhoz, amik Magyarországot képviselik nemzetközileg, én úgy gondolom, hogy a hegymászás nem drága egyáltalán.
nagyon is kis pénzből is lehet szép expedíciókat létrehozni, és olyan teljesítményeket létrehozni, amik tényleg jól tudják képviselni Magyarországot nemzetközi szinten. Így legyen, nagyon sokszor, és köszönöm. Én köszönöm. Önök az Ellenfényben látták, jövő hét szombaton ugyanebben az időpontban találkozunk újra. Tartsanak akkor is velem, viszontlátásra!